Sziasztok, én Tina vagyok. Én pedig Anna. Itt lennénk a Bedwars első részével. Igen, és... Mindig énben játszunk, szóval nem Igen. beért megy. Igen. Választottunk is már a csapatot, Magentában vagyunk, meg is vagyunk. 4-en, Szuper. szóval, ja. 30 másodperc, most már 25. Várháborúban vagyunk, szóval az alvilágot szeressünk, csak hát az foglalt volt, és akkor úgy gondoltam, hogy jó lesz. Első résznek várháború is. És mindegy, Igen. de hát alvilág szerintünk a legjobb. És mondom, vagyis hát még most mondom, hogy lesznek olyan részek is, amiben csak vagy én, vagy csak a Tina fog Játszunk. játszani. Jaja. 5, 3, 1, kezdünk. Várháború. Én nem fedek. És nem! Nem fedek. Most ott elmegyek, hát nem fedek. Pölösebron. Én vagyok itt, hogy Videóban írom. Kéketnél csak ketten vannak, pirosoknál 3-an. És már kéketnél egyen. oda kell menni. Jó, én megyek csak. Kis kaja. Megyek egy 8 bronzos, 8 kővel építeni. És blokkal milyen kő. Most erre kell építeni? Anna? Igen, arra. Látod, mit itt a Dominik? Jól leestem. Ez nem vicces. Kékeknél már nullán. Gyorsan, gyorsan. Én kiültem a kék ágyat. Oké. Ami jó étvágyat. Nem eszek. Ja, azt hallottam, bocs. Nem eszek. Jó van, bocsánat. De már megint leesett, és ugyanúgy, mint az előbb. Azért, mert az a kettőt, az utolsó kettőt, azt ne rak... Milyen utolsó írtak. kettő? Ott sem vagyok. Írtak. Mondd el. Mondd. Hát tényleg leesek! Úgy Én nem is. lehet. Anna, majd támadunk együtt. Igen. Ilyen nincs. Ne flúdolj. Hát nem is Istenem. Nem is írta. Bronz. Vörös. Ols. Jó van. Megint leestél? Jó, hát de nekünk, jó, igaz, most nekünk nem erre kell építeni. Azért Hoppá. nézem, hogy Mivel, hogy mi most ugye arra kell, Istenem. magenta vagyunk, és de azért az ágyunkat jól lenne befedni, tehát hogy azt úgy nem Én nem fedek. Nem tudom. Pirosra vagy nem jó van? Yes. Mi hülyék, mi arra építettünk. Jó, van, megszoktunk, hogy kiket Igen. voltunk, és akkor azért. Na. Még az magnetások vagyunk. Betemettem az ágyunkat. Hupszika, majdnem belástam a lábába, ez nem. Én építek rá mindent. Ez a csaj még temeti. Szuper. Bronz! Igen, ott a közepe. Tudom, most már rájöttem. Építek át. Minek? Átépíted. Tünk. Merről? Hát amára kell. Megpróbálom. Ügyes vagy. Hupszika.
De várjál csak. Ja, az az arany közepe, nem? Ott van az arany. Jó van. Ha a pirosak kenyik, arra vigyázni kell. Nem, az előbb is a pirosoknak eltörték már az agyokat. Ja. De hát nem, ez nem a talánféle. Jétek már meghalt. Megyek el. Bronz van bronzod? Hú! Van? De meggyújtottam. Nincsen. Csak erre egy hozzá. Szőr, hogy hozzá nem. Hát- Akarok törni el. Hát talán én nem. Azt jelenti, hogy mi a kékekre voltunk szemben, akkor a pirosak, amit a pirosok még Menj már! Pirosoknak már el van törve az ágya, ugye? Ja, csak a kéknek meg a magantások nincs. De a kéknek el van. Nincs, azért már mondta, hogy megy eltörni. Most már el van. Most tört el mindent. Csak ölni Akkor kell. a sárgákat kell megkeresni. Mink állunk a legjobban. Ügyes. Te van, nem volt ott senki. Anna, hol vagy? Vettem, tudtok neked. Ez most a... Eltörték az ágyunkat! Szóval mindenki most megy. Hallod, most kellene elmenni a... Hát most kellene, de... Hogy meg? Rossz helyre. Hát, Ez itt jó lesz. az az izé, nem tudok játszani itt várháborúsat, nem nagyon szeretek. Szóval... Jézusom, beestem egy gödörbe, Istenem. De van nálam blokk. Azt mondtad, van még egy gól. Ne, halagos... Snittal meghaltam. Hát én nem az egyik. De viszont az Ilyen nincs. jól bírok meg. Na hát mindegy, ennyi lett volna az első rész, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot. Iratkozzatok fel. Találkozunk a következő részben. Sziasztok! Sziasztok!